Az elmúlt egy évben, vagyis múlt év nyarától kifejezetten sok régi motoros jelentkezett új albummal, amik ráadásul rövid időn belül követték egymást. Ebből kifolyólag pedig sokan arra következtettek, hogy ez egy tervezett dolog, és ezek a Golden Age arcok összebeszéltek, hogy lenyomják a jelenkor nagyjait. Nos, ez valóban így nézett ki, viszont nem pontosan erről volt szó. A helyzet az, hogy ez sokkal inkább volt a kiadók kényszeres bravúrja, amiért több ilyen projekt ért végstádiumba ugyanabban az évben. Ezt pedig ki kellett használni. Szépen sorban csepegtették a megjelenéseket, hogyha már így alakult, a régi legendák hatással legyenek egymásra. Természetesen az sem volt véletlen, hogy Eminem nyitotta a sort, és mindenki más kivárt, ugyanis ha a Death of Slim Shady bármelyik a videóban említett projekt után jelent volna meg, akkor teljesen elvonta volna a figyelmet mindenki mástól. Emellett úgy gondolom, hogy az ilyen nagy legendák karrierében néhányszor, de egyszer legalább eljön az a pont, amikor vissza akarnak térni. Mivel úgy érzik, a kultúra kicsúszott a kezükből, és meg kell mutatniuk, hogy a fényük még közel sem aludt ki. Csupán csak elhalványult az évtizedek során. Nem beszélve arról, ahogy az újabb arcok úgy a régiek is figyelik és motiválják egymást a háttérből. Ha pedig egy-két név egyszerre bukkan fel, többen is úgy érezhetik, hogy itt az idő, most vagy soha. Szóval az ilyen nem feltétlen tervezett akció, sokkal inkább versenyszellem. Viszont összességében mindannyian egy célt képviseltek. A valódi hip-hopot, ha csak rövid időre is, de visszatéríteni az eredeti pályájára. Persze ettől függetlenül, ami ebben az egy évben történt, egy eléggé egyedi időszak volt. Kaptunk ugyanis új albumot Eminemtől, Rakimtól, LL Cool J-től, Ice Cube-től, Redmantől, a Wu-Tangtől, és direkt nem Wu-Tang Clan-t mondtam. Emellett 2 albumot Snoop Dogg-tól, amiből az egyiket Dr. Dre-vel követte el. És 13 év után kaptunk egy új nagylemezt Exhibit-től is, szóval tartalmas 12 hónap volt, az biztos. Most pedig ejtenék pár szót ezekről a lemezekről egyenként, és megosztanám veletek a személyes kedvenceimet is róluk. A végén pedig kilistázom az én személyes albumtoplistám, és nagyon kíváncsi lennék a ti személyes toplistátokra is. Szóval aki meg szeretné osztani velünk a kedvenceit, kommentben írja meg, vagy listázza 1-től 9-ig az albumokat. Most pedig nézzük, miről is van szó. Kezdeném az egy évvel ezelőtt megjelent Eminem albummal, a Death of Slim Shady-vel, amivel kapcsolatban már több videót is készítettem. Elsőként szemügyre vettük egy 5 perces videóban az album vezető kislemezét, a Houdinit, ezután pedig több mint 20 percben a Death of Slim Shady összes számát, beleértve a bónuszdalokat is. Ezeket részben elemeztük, részben pedig a dalok szövegeit és a fontosabb tudnivalókat értelmeztük. Így túl sokat már nem is beszélnék róla, de ami biztos, hogy az év legerősebb albumaként landolt, mind eladási számokban, mind az egész produktumot nézve. Ráadásul nem csak a rap szintéren. Ez az album egy nagy visszatérés volt M-től, aki mindent beleadott az album koncepciójába és annak komplexitásába a dalszövegeket illetően. Önmagát nem meghazudtolva pedig jó pár zenésztársába és hírességbe maradt bele újfent, amolyan Slim Shady-sen. A lemezen ugyanis nem szenvedünk hiányt az öreg, szadista Shady beszólásaitól. De nézzük is meg az album legfontosabb érdemeit, amit a hallgatók és a kritikusok alkottak. A rajongók és a kritikusok szerint Eminem ezzel az albummal Slim Shady-t újra a csúcsra járatta. Nosztalgikus, provokatív, ugyanakkor érzelmes tartalommal. A legtöbb kritikus dicsérte a koncepciót, a szövegeket és a rappelési technikát is. Sőt, sokan Eminem legjobb munkái közé sorolták az elmúlt 10 év táblatából. A Billboard 200-as lista első helyére került, és több millió streamet hozott az első héten. Kedvenceim az albumról. A következő alkotás a rap egyik alapkövének, Rakimnak a tavaly júliusban megjelent albuma, a God's Network Rebirth. Ezt a lemezt sokan legalább úgy várták, mint a messiást, de őszinte leszek, én is nagyon vártam, hiszen egy új Rakim nagylemezként, sőt szólólemezként lett behirdetve. Viszont amit valójában kaptunk, úgy érzem, eléggé távol áll ettől. Rakim új lemezén ugyanis mindössze 7 szám található, de még ha csak ez lenne a legnagyobb gond vele. A nagyobb probléma meglátásom szerint ugyanis az, hogy az albumon alig halljuk magát, a főszereplőt, Rakimot. A közreműködők sora ugyanis olyan hosszú, hogy Rakim több számban is csak a refrént adja elő, de akad olyan is, amiben egyáltalán nem rappel. Szóval engem kicsit csalódásként ért az alkotás, de mindezt félretéve azért kiemelném, hogy a számok között szerintem kifejezetten jók is vannak. Nem beszélve arról, hogy a közreműködők között akad néhány legendás név is. Na de nézzük is, mit lehet az album legfontosabb érdemei között említeni. Rakim több mint egy évtized után adott ki albumot, amely mély filozófiai és spirituális témákat érint. Persze, ahogy említettem, itt a szólóalbum kifejezés kissé túlzóan hat. A True School és a Boom Bap rajongók kiemelkedő lemezként üdvözölték, és az év egyik legjobb conscious rap albumának tartják. A lemezen hallható többek között Nas, Black Thought, Kurupt, Masta Killa és Method Man a Wu-Tang Clanből, DMX, de például a néhai Prodigy és a Mobb Deepből. Ezzel pedig Rakim generációkon átívelő kapcsolatot teremtett egy lemez erejéig. Kedvenceim az albumról.
A harmadik a legújabb legendák rész alanyának, LL Cool J-nek a tavaly szeptember 6-án megjelent 14. szólóalbuma, de ez a lemez már vegyesebb fogadtatást kapott, mint az előbb említettek, annak túlzó a 80-as évekbeli hangzása miatt. Ami azért érdekes, mert sokszor vonják kérdőre a régi előadókat az old school fanok, hogy miért nem újítanak. Hát úgy néz ki, a hallgatók mégis nagyon megosztottak ebben a kérdésben. Ez a lemez ugyanis különösen érdekes a hangulatát illetően. Egy kicsit tényleg olyan, mintha visszarepítene minket a 90-es és talán a 80-as évekbe. Sőt, lehet, hogy túlságosan is. Persze némi modernitás azért került bele, a közreműködők között pedig megtalálható Rick Ross, Busta Rhymes, de például Eminem is. A legismertebb száma pedig az Eminemmel közös Murdergum Duo lett, ami egy videóklipet is kapott. Most pedig nézzük meg az albumról alkotott véleményeket és egyedi értékeit. LL Cool J a 80-as és a 90-es évek hiphopjának szellemiségét hozta vissza modern köntösben. A szintén old school arc QT produceri közreműködése erős zenei hátteret biztosított igazi boom bap és funk elemekkel. A kritika megosztott volt, a rajongók értékelték a nosztalgiát, viszont sokan túl konzervatívnak találták. Kedvenceim az albumról. A negyedik alkotás ismét egy nagyon régi motorosé, csak éppen a nyugati partról. Ez pedig nem más, mint Ice Cube novemberben megjelent Man Down albuma. Ez a lemez is a többihez hasonlóan visszanyúl a gyökerekhez, mind hangzásban, mind szövegileg. Tényleg olyan, mintha a nagy old school arcok mind egyszerre kerültek volna nosztalgikus hangulatba. Az albumot kifejezetten jól fogadták, és a listákon is jó helyezéseket ért el. Külön érdekessége pedig az, hogy a vezető kislemezének, az It's My Ego-nak az alapját Ice Cube még egyszer megreppelte Killer Michael és Busta Rhymes-szal. De a lemez egyik szenzációjának számít az is, hogy ezen a lemezen rappelnek először közösen Exhibittel a Break the Mirror számban. Így a két West Coast legenda közel 30 évet várt, mire közös dalra adta a fejét. Az It's My Ego egyébként külön is szép eredményeket ért el, annak mély hivalkodó szövege, de mégis humoros klipje miatt. De nézzük is az album kiemelkedő értékeit. A Man Down Ice Cube első top 10-es albuma lett a Billboard rap albumainak listáján 2010 óta, bizonyítva ezzel, hogy még mindig releváns a klasszikus West Coast hangzásával. Az album 20 000 digitális eladást ért el az első héten az Egyesült Államokban. 13,9 millióan pedig streamelve hallgatták, így ezzel 8. lett a top rap albumok listán, 9. pedig a top album sales listán. Ice Cube az Egyesült Királyságban először lépett a UK Download albumok top 20-as listájának 18. helyére, ezzel rekordot állítva az ottani digitális eladásaiban. Kedvenceim az albumról. 5. a sokak által várt Snoop Dogg Missionary, ami azért különleges alkotás, mert Snoop és Dr. Dre utoljára ilyen mértékben 31 évvel ezelőtt dolgozott össze Snoop debütáló Doggy Style albumát. Szóval ez az album hatalmas szenzációnak számít, és ennek meg is lett az eredménye. Az első héten ugyanis messze felülmúlt a Snoop újabb albumait, sőt, még a legfrissebb Easy Tech Rhyme sem ér a nyomába. De szintén nagy szenzációnak számított az Eminemmel és 50 Centtel közös Guns N' Smoke című track, habár nem a dal különlegessége miatt, hanem amiatt, hogy viszonylag ritkán halljuk őket együtt. Az album további érdekessége még a Stinggel való közreműködés, de az albummal együtt érkezett még egy rövid film is a YouTube-ra, Missionary Short Film címmel Snoop új hóbortjának köszönhetően. Ő ugyanis elindította a Death Row Records filmeságát, a Death Row Pictures-t. Az album egyébként Dr. Dre modern keverési technikájával készült, amit erősen jellemez a magas hangok kiemelése. Személy szerint nekem közel sem lett a kedvencem, de azért számomra is tartogatott néhány kellemes percet ez a rap történelmi alkotás. Most pedig nézzük meg, milyen dicséretekkel illették kritikus és hallgatói körökben. Dr. Dre és Snoop Dogg több évtized után dolgozott újra együtt teljes albumon, ami hatalmas dolognak számít. Sokak szerint az album a 90-es évek West Coast vibe-ját hozza vissza friss technikákkal. A streaming platformokon kiemelkedő eredményt ért el, és több országban bekerült a top 10-be. Bár ettől a párostól ennyi idő után nem is nagyon várt mást az ember. Kedvenceim az albumról. 6. a szintén veterán rapper Redman albuma, a Muddy Waters 2, ami a 96-os azonos című lemez folytatása. Az elődön 23 szám található, míg a folytatáson a fordítottja, tehát 32, ami kiemelkedően soknak számít. Emellett a borítója is maximálisan az elődjére hajaz apróbb változtatásokkal, de a témáját és a hangzását tekintve is hasonló, amiről maga Redman így nyilatkozott. Ez az album hangzásbeli visszatekintés és tisztelgés az old school énem előtt. Szóval a régi iskola kedvelőinek bőven tartogathat az album örömteli perceket, amit egyébként Eminem is dicsért és elismerését fejezte ki Redman felé. Ez pedig önmagában is nagy szó. Szóval a Muddy Waters 2 kijelenthető, hogy egy eléggé jól sikerült alkotás, és az old school hangulat sikerét az is jelzi, hogy nem lett kereskedelmi siker, viszont underground körökben különösen nagyot ment. A kritikusok javarészt kiválóan fogadták, a hangzásbeli visszatekintést pedig üdvözölték. Redman a legendás 96-os Muddy Waters albumának szellemiségét vitte tovább, tele humorral, szójátékokkal és kemény beatekkel.
Bár nem vált mainstream sikerré, underground körökben kultikus státuszt ért el. Az album 32 tracket tartalmaz, amiből 25 teljes értékű dal, ez pedig rendkívül kimagasló szám. Kedvenceim az albumról. Hetedik a szintén sokak által várt Wu-Tang album, ami ugyan sok helyen Wu-Tang Clan albumként lett bejelentve, de ez korán sem ennyire egyszerű. Bármennyire is várunk egy teljes értékű Wu-Tang Clan albumra, az valahogy mégsem akar érkezni, és ez a Black Samsonra is igaz. Ez az album ugyanis egy a jó pár éve már alkalmazott módon készült, vagyis a Wu-Tang kiadó egyik fő producere Mathematics gondolt egyet és a repertoárjából alkalmanként különböző beatekre szépen lassan összerittentette a csapattagjait, majd ebből gyúrtak össze egy lemezni anyagot. Nagyjából így kell elképzelni az utolsó két idézőjeles Wu-Tang Clan albumot. A csapat utolsó klasszikus formában elkészült albuma ugyanis a 2014-es Better Tomorrow volt. Tehát elméletben a Black Samson felfogható egy klánalbumnak, de csupán csak azért, mert egyenként minden élőtag szerepel rajta. Viszont ettől még nem lesz teljes értékű Wu-Tang Clan album. Persze ettől függetlenül szerintem a Black Samson kifejezetten jó lett, személy szerint nekem jobban tetszik, mint az elődje, azaz a 2017-es The Saga Continues. Örömmel üdvözöltem az alkotást, amihez azóta kijött egy bővített verzió is, és az instrumentálok mellett tartalmaz egy extra számot is. Ez a track a Sinners, és igaz, hogy ebben a dalban egy árva klántag sem szerepel, de nekem nagy kedvencem lett. Most pedig nézzünk meg pár pozitívumot az albumról. Az album egy fiktív harcos karakter történetét meséli el kung fu filmes motívumokkal, tehát erősen hajaz a korai Wu alkotásokhoz. Az összes élőtag szerepel rajta, ellentétben a The Saga Continues-zal, ami You-God nem vett részt. Sokak szerint ez a legerősebb közös projektjük 10 év távlatából. Az alternatív és erősen underground beállítottság a hip-hop rajongók körében az idei év csúcspontja volt. Kedvenceim az albumról. 8. Snoop Dogg Is It a Crime. Alig 5 hónappal a Missionary album után Snoop ledobott egy új lemezt, az Is It a Crime-ot. Köztudott, hogy Snoop a rendkívül termékeny előadók közé tartozik, de azért ez még tőle is nagy teljesítmény. Legfőképp azért, mert mindkét album a jobbak közé tartozik, tehát nem elkapkodott projektekről van szó. Az Is It a Crime 21 számot tartalmaz, és hangulatban teljesen más, mint a Missionary. Snoop nagyjából visszatért a már jól megszokott stílusához, de talán egy kicsit erőteljesebb formában. A lemez társadalmi kérdéseket érint, és a megjelenése napján kapott egy 1 óra 10 perces filmet a YouTube-ra, amiben a lemez összes trackje elhangzik más és más videóanyaggal. Én személy szerint kellemesen csalódtam, ugyanis tartottam attól, hogy egy elhamarkodott albumot kapunk. Viszont nem így lett. Sőt, sokan a Missionary fölé helyezik. De nézzünk is meg néhány fontos tényt az albumról. Az album társadalmi kérdéseket érint, úgy mint a rendőri erőszak, rasszizmus és a hip-hop ipar változásai. A klasszikus Snoop hangzás új, modernebb zenei alapokkal keveredik. Bár sokan pozitívan értékelték a koncepciót, természetesen Dr. Dre jelenléte miatt a Missionary album népszerűségét nem ért el, viszont akadnak olyanok, akik fölé helyezik. Kedvenceim az albumról. Az utolsó alkotás Exhibit Kingmaker albuma. Ezt a lemezt én személy szerint nagyon-nagyon vártam, és azt kell mondjam, hogy nem okozott csalódást. Exhibit utolsó nagy lemezek közel 13 évvel ezelőtt jelent meg, szóval a Kingmaker emiatt is nagy szenzációnak számít. Na meg azért is, mert X egy teljesen új kiadó a Greenback Records szárnya alatt tért vissza, és úgy néz ki, hogy itt kellő figyelmet kap a kiadótól. További pozitívuma, hogy Dr. Dre is aktívan részt vett az album munkálataiban. Sőt, nem csak hogy részt vett, hanem konkrétan közösen rappelnek a Leave Me Alone-ban, ami nem kis dolog. De Dre mellett olyan nívós nevek is jelen vannak, mint Ice Cube, Busta Rhymes, Redman, B-Real a Cypress Hill-ből, de például Royce the 5'9 is. Emellett X együtt rappel elsőszülött fiával Three Capital-öl az End of Day című számban, ami nem túl népszerű szokás ekkora neveknél. Ez viszont mindenképpen tiszteletre méltó. Úgyhogy hatalmas respekt neki, ráadásul Capital nem okozott csalódást, legalábbis szerintem semmiképp sem. Emellett még a lemezhez rekordmennyiségű videóklip jelent meg, ami szintén nem megszokott. Egészen pontosan 6. Exhibit jellegzetes, kemény rappelési stílusa megmaradt, viszont némileg igazodik a modern hangzáshoz. Bár szerintem éppen csak annyira, amennyire szükséges. Én személy szerint nagyon sokat hallgatom a Kingmakert, és örülök, hogy ennyi inaktív év után is tudott releváns maradni, és hogy barátsága révén még mindig kap támogatást Dr. Dre-től. Megérdemli. Most pedig nézzük meg a lemez megkérdőjelezhetetlen értékeit. Az album reflektál az iparági korrupcióra, identitásra és a túlélésre. Exhibit fiatal MC-ket is bevont, egyensúlyt teremtve a generációk közt, beleértve elsőszülött fiát Three Capital-t. Az év egyik meglepetése lett, sokan Exhibit legjobb munkájának tartják a legendás Restless albuma óta. Kedvenceim az albumról.
Most pedig csak úgy érdekességképp megmutatom a saját toplistámat, pusztán az szerint, hogy mely albumokat hallgatom a legtöbbet. De ettől függetlenül szerintem mindegyik különleges és értékes helyet foglal el a hip-hop történelmében, de főleg az előadók karrierében, hiszen ezek nem sima tucat albumok. Ezek mindegyike tekinthető egy erős visszatérésnek, ha úgy tetszik, visszanyúlásnak a kezdetekhez.